Ó, igen, a csatornázást. Ne feledd, milyen volt a város előtte. Jól van, elfogadom. A vízvezetéket meg a csatornát, ezt a két dolgot ők csinálták. És az utakat? Persze, nyilvánvaló az utakat, ez nem is vita tárgya, ugyebár. De eltekintve az utaktól, a vízvezetéktől, a csatornáktól... Üldözés! Gyógyászat! Oktatás! Igen, jó, elég volt. És a bor? Igen, igen, az tényleg nagyon hiányozna, Recs, ha a rómaiak elmennének a bor. Népfürdők! És hogy jó a közbiztonság az utcákon este is, Recs? Na, nagyon jól tudják, hogy kell rendet tartani. Lássuk be, csak ők képesek rá egy ilyen helyen, mint ez. 1979-ben készült a Brian élete című Monty Python alkotás, amit magyarországi mozikban sose vetítettek. A füredi mozilátogatók január 3-án ezzel az angol humorral kezdhetik az új esztendőt. Kíváncsi vagyok a közönségre, mert megosztó lesz ez a film. Az angol humor az elég nehéz egyébként. Ennek az egész filmsorozatnak az a mottója, hogy a látszat valósága, tehát hogyan állapítunk, hogyan ábrázolunk olyan dolgot, ami teljesen látszatnak látszik, tehát például egy színpadi bohóc jelenet, vagy egy humoros történet a Krisztus korából. A februári film az Ember gyermeke című angol film, ez az Alfonso Cuarón filmje 2006-ból, ami egy 2027-ben játszódó sci-fi. Nagyon furcsa, hogy egy ember miért csinál egy sci-fit úgy, hogy olyan közel van a filmidő, amit valószínűleg mindenki meg fog érni, aki látta 2006-ban. Kíváncsi vagyok, hogy az a látszat, amit ő 2006-ban ábrázolt, az hogy néz most ki közeledvén a 2027-hez. Márciusban egy animációs filmet vetítenek, ami Szántó Tamás szerint a covidos korszak egyik legjobb animációs filmje. Ez a Pixarnak a Lelki ismeretek című filmje, ami egy látszatról szól, a lelkekről. Amit mindenki eldönti, hogy van vagy nincsen, szerintem van természetesen, erről szól a film. Áprilisban egy magyar mozikban szintén még be nem mutatott orosz-ukrán film következik. Anna háborúja, ez teljesen elhallgatott film, ennek ellenére 2019-ben a mind a három komoly orosz nagydíjat megkapta ez a film. Fantasztikus, ez egy áprilisi, húsvét előtti komoly film lesz, ez egy történelmi film. Májusban egy jóval ismertebb alkotás kerül a füredi mozivászonra, Enyedi Ildikó Simon mágusa. Több látszat van benne, nekem az egyik kedvencem az, amikor a franciául nem tudó magyar nyomozó, hogy beszélget franciául Párizsban. Dr. Szántó Tamás és a füredi mozi tulajdonosa Pálfi Géza tehát dacolva az internetes filmletöltések világával, filmklubot indított a városban, igazi mozi élményt ígérnek immár nem először, hiszen tavaly már szerveztek egy filmsorozatot. A filmklub havonta egy vetítéssel, keddenként este 8 órai kezdéssel jelentkezik.